Sziasztok! Elérkezett az ideje, hogy kezdjek valamit a folyamatosan lemerülő szerelő lámpámmal. A webáruházak kínálatában 7-8 ezer forint alatt nem találtam normális helyettesítőt, és mostában a Lidlben kapható lámpa sem az igazi. Egyébként az üzemidőt leszámítva nincs bajom a lámpával, eldobni sem szeretném, ezért a lítiumcella cseréje mellett döntöttem. A cseredarab a Sony 3500 mAh cellája lesz, a mostani 2016-ban gyártott 900 mAh cella helyett nagy ugrás lesz, és csak 3100 forintba került. Érdemes a nagyobb kapacitású 18650-es cellákkal vigyázni, sok a valótlan állítás. Ezt a kifejezett cellát többen is tesztelték a neten, és valós a kapacitása, ennél nagyobb kapacitás viszont nem valószínű 18650-es cella méretben. A lámpa szétszereléséhez először két oldalról a gumírozott lapokat kell lepattintani, majd a lámpa szétcsavarozható. A cellához ponthegesztéssel rögzül a töltésvezérlő modul, ez csípőfogóval feltéphető. Nem volt biztos, hogy elég hossz marad, az új cellára nikkelezett szalagból füleket ponthegesztettem, melyhez a modult hozzáforrasztom. Nem elegáns módszer, de nekem jó lesz. Ponthegesztéshez Hestorból vásárolt autóakúval működő ponthegesztőt használok, a cellák közvetlen forrasztása könnyen végzetes lehet, ez pedig egy olcsó és jól működő megoldás nekem. Korábbi fólia burkolat helyett szigetelő szalagot alkalmazok, a végekre a kis fedőlapokat is visszaragasztottam. Korábbi esés következtében az akkulefogató eltörött, ezt most csomagoló szivacs körbetekerésével helyettesítem, így majd befeszül a házba. Az egész cellát nem tekertem körbe, hogyha töltés közben melegszik, legyen helye egy kicsit szellőzni. Az összeszerelés egyszerű, szerencsére a gumírozott lapok is szépen visszamentek a helyükre. A lámpa szépen működik, az 500 mAh töltővel eltart egy darabig, míg teljesen feltölt, viszont ezzel a hosszú élettartam is garantált. Ezzel a videó végére is értünk, köszönöm a figyelmet!